Hátalálunk a parlamentnek, a Batthyány téren kötöttünk ki az első dunai hajózásunk alkalmával. Úti célunk a Szent Gellért, illetve a Haller utca, meglátjuk még, hogy meddig megyünk. Közeledünk a Lánchídhoz, jobbra látjuk a várat, nagyon szép a kilátás, nagyon nagy élmény utazik. Kicsit felhős az idő, de ettől függetlenül nagyon jól érezzük magunkat. Nincs túl meleg, kicsit fúj a szél, tényleg azt lehet mondani összességképpen, hogy kellemes utunk van. Petőfi térre érkezünk, most megkérdezem egyik kedves utitársunk Marcsi véleményét az utazásról. Marcsi, mi a véleményed az utazásról? Hát olyan billeg a hajó, és olyan hideg van. 11 óra 20-kor indult a hajó, most negyed egy múlt pár perccel. Megyünk sétálni. Tehát nagyjából egy órája jövünk, és ugye itt vagyunk fent a hajó fedélzetén. Most így pont balra a várat látjuk. Sziklokápon a bejáratánál vagyunk, nagyon szép kilátás nyílik a testi oldalra. Megkérdezem utitársainkat, hogy mit szólnak a kiránduláshoz. Nagyon jó. Kicsit bővebben? Hát eddig csak a hajó volt, de nekem már azt tetszett. Mit szólsz a kilátáshoz? Hát szép, de fentről szebb. Hát az idő az elég rossz. Hát most kezd tisztulni az ég, már mindjárt kisüt a nap. Arrafele, de mi arrafele megyünk, úgyhogy így nem sok esélyt lehetek arra, hogy jó idő lenne. Most voltunk a Sziklokápolnál, itt a Szent István szobornál. Most sétálunk vissza a hajóhoz, egy olyan 10 percen belül érkezik a hajó reményeink szerint, és a római fürdőig megyünk. Most már úgy tűnik, hogy az idő is jobb, kisüt a nap, és reméljük, hogy jó hangulat lesz a vissza úton. Itt vagyunk a Szent Gellért Szabadsághíd kikötőben, és várjuk a hajót, már látjuk a hajónkat. Fürdő utcához érkeztünk, az Árpád hídhoz, és lejöttünk a alsó részre, itt is kellemes az idő, nem fúj a szél, és nagyon élvezzük továbbra is az utazást. Utazásunk végéhez közeledünk, és most meg fogjuk kérdezni a kapitányt, hogy milyen is egy ilyen hajón dolgozni. Milyen tapasztalatai, milyen élményei vannak? Egy ilyen menetben 13 óra. Reggel 6-tól este 7-ig megy a menetben. Nagy odafigyelés kell, mert azért menetben sok utas van. Közel 35 éve. És mindig ezen a tétszegyetesen? Nem. Különböző cégeknél voltam. Úgyhogy ez nem egy cégnél van, hanem harmadik vagy negyedik cége, ilyen hajózási cég, de közel 35 éve. Hát a kikötés, hogy nehogy neki menjünk a pontonnak, ilyen apró dolgok az utasokra, nehogy nagyot elessenek, vagy valami, ha nagyot
ütődik a hajó, erre mind oda kell figyelni. És mennyi a maximum sebesség egy ilyen hajónak? Hát, ez hajótól függ, mert nem mindegyik egyforma állapotban van. Ez általában 10 kilométeres fölfele, lefele meg 18. Igen, 11 óra 22 perckor indultunk innen a Római fürdőről, elmentünk a Szent Gellért térig, nagyon érdekes volt a kirándulás a Dunán. Az idő olyan felhős volt délelőtt, most már kicsit a napsütéses idő lett, kicsit fúj a szél, hűvösebb van, de nekem egy nagyon szép utat tettünk, tehát elmentünk a Szent Gellért térig, láttuk a hidakat, parlamentet, visszafelé ugye egy másik hajóval jöttünk, nagyon kellemes utazáson vettünk részt, és bízom benne, hogy még ez megismétlődik.